Sziasztok srácok, itt a legújabb videónk, és ebben a videóban ezzel ha jól látom, egy billentyűzetes dologgal fogunk játszani. Állítólag, hogyha futunk, akkor kapunk ilyen hogyha megyünk a billentyűzeten, akkor kapunk ilyen futásokat. Milyen jó hangja van. Na várjátok, felveszem a hangot. Ez nagyon jó lesz, ez ilyen ASMR. Először is nézzünk körül. Ezek még. Itt lehet futás venni. Úgy látom, hogy eddig csak a kettes megvan már? Nem. Ja, mikor sárga lesz, jó van. 25-szoros speed. 100-szoros. Ez a miénk. Fussunk ittem. Hátrafele. Milyen vagányok vagyunk. Na itt van, köszönöm szépen a sok feliratkozást, meg a sok mindent. Nagyon szépen köszönöm, hogy ilyen feliratkoztatok rám, és tetszenek a videóim, hogyha valamelyik nap ki fog menni egy rivászos videó is, holnap vagy holnap után, nem tudom, de szerintem szerdára, ez mi? Ja, hogy ez is egy futás. Lehet, hogy szerdán fog kimenni egy videó, és akkor már holnapra más tervezek. Oda be van táblázva valami, úgyhogy hány videó van? Ja, itt írja, hogy itt fent, úgyhogy egy. Akkor menjünk még. Menjél. Fuss, ott a ballerina, cappuccino. Jaj, el fog kapni, én érzem, hogy elkap. Tudtam. Úgy tudtam, hogy el fog kapni. Jaj, fussál már gyorsabban. Ja, 1 millió speed. 10 millió speed. Hát az jó lenne. Minél van 1, akkor most lesz 2. Futunk tovább. Egy, 2, 3. Az a malac, nem itt volt az elég? Az a malacka. Vagy csak én. De én láttam úgy, mint hogy itt volt az elébb. Na és akkor itt van a harmadik nyereségünk is. Most már tudunk gyorsabban futni is. Be van állítva. De jó. De hol lehetünk gyorsabbak? Hogyan lehetne megcsinálni? Ja, aha. Hát azért még nem tudunk olyat, hogy következő mennyibe kerül? 15, azt biztos nem tudjuk így gyűjteni. Ez mibe fáj? Hány robux? Túl sok. Fussunk. Lehet írni nyugodtan a videó ötleteket, hogy milyen szeretnétek látni, vagy hogy milyen fajták, igen, milyen videókat, vagy jó, hogy kivel legyen videó, mert akkor azt is írjátok, és akkor én úgy tervezem. És ebben a videóban már szerintem nem fogok annyira sokat beszélni, mert na. Fussunk együtt. Level 10, level 7-es vagyok. Level 8. Na, ez a baj, mikor ugrálom kell, jaj! Beleugrottam már megint. Menj. Persze, hogy az utolsó nem esel le.
Menj. Kivel mi újság volt, valamilyen volt az iskola. Látom, hogy nagyon sok felnőtt követ. Aki felnőtt és a komment szekcióba leírná, hogy engem miért követ, mert semmi bajom, nagyon örülök, hogy követ, hogy az lenne a kérdésem, hogy miért pont engem? És miért pont ő? Hogy mondjam azt, hogy inkább te? Igen, amúgy holnap videós találkozó. Találkozom Sanyikával. Jaj. Meg a héten Pistikével is kijön egy új videóm. Azt nagyon szeretném, hogyha becsülettel végig néznétek. Na jó lesz. Nem tudom, mit fogunk majd játszani, mert az viszont hétvégére lesz betervezve, mert az tényleg egy olyan videó lesz, ahol... Jaj! Gyere. Menj. Több bevelős. Jaj! Na, itt futunk. És akkor most lesz 19 minden. Ezek is plusz 5. Na, ez már sokkal jobb. Itt futunk. Amúgy a többiek látják, hogy én hogy futok, hogy... De én miért esek le ott? Hát ez nagyon jól fog sikerülni. Hogyha szeretnétek második részt, akkor itt lesz, és akkor ebbe bemegyünk. Ez egy ilyen ASMR-os cucc, csak ugye nekünk ezt meg kéne normálisan játszani fogni valahogy kézbe ölbe, tehát kézzel, vagy nem tudom, egy pályáig itt jussunk el, hát gondolom akkor így vannak szintek, és akkor jussunk el a 30-as szintig, és akkor a mai videónkban annak annyi, és a 30-as szint, eljutunk odáig, és akkor ha szeretnétek, hogy folytassuk, akkor, sőt visszajövünk. Hadd nézem a speedeket. Nekem nem kell. Aha, de hanyas vagy, level 13. Megint meghaltam, helyes. Teleportálni is tudok. De gondolom ez leveszi a pénzünket. Hát inkább megyek, elfutok odaig. Júj, most már egy gyorsabbak vagyunk, hé! Azt amilyen gyorsak. Wow! És csak leesik, de... Érted, ez szoros első akadályt nehogy ne tudjam már kivinni. Ballerina. Cappuccino. Ó, te normális vagyok, komolyan belemegyek. Kommentbe egy nevetős fejet szeretnék látni. Bocsánat, hogy most ilyen videót tudok szolgálni, de szóval is nagyon sokat láttam ezt a videót, nagyon ki szerettem volna próbálni. 2 meg suli mellett ez azért nem olyan könnyű. Majd ezt kivágjuk. Ó, bakker! Na már 16-os szintűek vagyunk, úgyhogy nem szabad, hogy leessünk, így van. Na, ezt itt vagyunk egyre gyorsabban. Fus. Megvárjuk, és fus. Gyere. Oké. Fus, hát lehet, hogy ideig jutottunk. Júj! A mai videóba. Úgyhogy nem tudom, hogy meddig fogunk jutni, de... Ó, ott kéne ugrálni.
Na 20 win vagy... Ez mi? Eltűnik. Kellett volna a 20 win, na mindegy, akkor most visszamegyünk érte. Mennyibe kerül a kövi? 100 win. Az nagyon messze állunk tőle. De elfutunk odáig. Akkor meddig? Ja igen, a csokisig, és akkor megnézzük, hogy hanyas futás kéne, és hogyha... Level 18. Level up. Aha, mehet a plusz 20, menjen. Már 39. Akkor, hogyha elfutunk odáig, vagy nem tudom, hogy a következő mennyibe, 25-be kerül, akkor ez lehet, hogy jobban megéri. Csak így. Miért ott fut a oldalán? Így. Itt még sokkal jobb. Plusz 10. Nem akartam belemenni, de belementem. Fuss. Gyere. Éjjjj! Az Apple milyen jól néz ki benne. Abba csak az egy bajú lenne, hogy károsabb fogakat. Fuss. 19-es level up-os vagyunk. 19 level up. Ez az a ballerina, cappuccino. Én is meghaltam. Mentem a kislány után. Egy bolond 100-at csinálni, mint szokták mondani. 50, jó. És akkor innestől 20-assával felmegyünk, és utána megint 20. Így 80, meg kell 4-szer 20-ig befutnunk, vagy lehet, nem tudom a következő mennyi. 25, akkor csak 2-szer kell, hogyha nem, akkor többször. Vagyunk. Oké. Jó, én is ott esem az elég. Nézzük. Hanyas. Stage és level 20. Hát én itt akkor itt felfutom magamat. És sikerül. Nem sikerült. Akkor inkább felveszem a közelbe másokat. Itt már könnyebben átmegyünk. A ballerina, cappuccino, expandura, signora, vagy valami másik. Oké. 1, 2 és 3. De miért esel le? Fú, menjél már, azaz, csináld már még hangosabban. Csináld már. Úgy, né. Jön ez a bontógolyó is. Júj! Na már 21-esek, akkor át fogunk tudni jutni. 20-as kell, meg leszünk. Ide is már csak kakaók vagyunk. Csak hát, hogyha át tudnánk ugrálni, akkor tényleg sokkal jobb lenne. Csináld. De miért nem ugrik? Miért nem? 21-esek vagyunk, na indulj, menj. És le is esik, gratulálok. Nem sikerült. Kiviszem azt a pályát, utána esküszöm végig a videónak.
De befagy és véletlen leesek, mert nem tudom most miért lágos ennyire, de... Aj, menjél, csak menj, és ne szólj hozzám. Menj tovább, szia Baralina. Már level 22-esek vagyunk. Ki az a Ven? Ja, Ádám, mi van már? Menj. 20. Oké, na még vagy egyszer. Fuss. Jó, hogy ezt sikerült megtalálnunk. Meg futnak mellettem azt. Így. Nagyon jó! Bakker. Fuss. Szeretnétek valami más videót is látni, akkor iratkozz fel, nyomj egy lájkot, és írd oda, hogy én ezt a videót szeretném látni. Vagy most nekem írtak testvéremet. Vagy ez lehet, hogy Ádám, tényleg. Szia! De írtam neki. Gyuszi. Videózok. Na. Videó. Jaj, ne jaj. Jó, majd de jó. Na mindegy. Menjél. Baralina, cappuccino. Ha szeretnétek egy órás ilyet hallgatni, akkor csak szóljatok, és én bármikor futok. És jöjjetek oda, hogy ne beszéljek. És megvan, jaj, de jó! Most már gyorsabban meg lesz. Ugorj, 2, 3, 4, 5. De itt mindig, itt van valami baj. Nem tudom miért. Csak fuss. Na. 110, nem erre hajtottunk, de oké. Köszönjük. Napot. Menj. Jó, és nem menj bele. Túl sokszor megyek bele. Érted, most már meg emiatt nem tudok. Jó, szép lassan be ne fagyjál. Az szép, gyönyörű. Jó, és menj. Mennyibe kerül a kövi? Kövi 500-ba. Jó,
kövi videóba folytatjuk. Ha tetszett, like, ha nem dislike. Na, sziasztok!